Boldog kisgyerekkorom volt. Tipikus amerikai álom. Minden megváltozott, amikor 7 évesen rájött, hogy ki is igazából az apja. Megláttam a rendőrautókat, és mindenféle embert, akik körülvették a házunkat. Kiderült, hogy a rendőrség és az FBI egy Missouri-beli börtönből évekkel korábban megszökött rabot keres. Rájöttem, hogy ez az apám. Nappal cukrász, éjjel gangster volt. És most szökésben. Pár hét múlva tért csak haza, hogy ezúttal az egész családot magával vigye. Ahogy visszatért, kezdődött a bujkálás. Sokat költöztünk, nevet cseréltünk. Egy egész sor nevem volt. A közel 7 éves bujkálás alatt Jim megtanult apjától a lopás és a rablás fortéjait. Kedvenc karácsonyi emlékeim közé tartozott, amikor apámmal elmentünk karácsonyfát lopni minden évben. Nem csak lopni és hazudni tanultam meg, hanem azt is, hogy csak akkor vagyok elfogadható, ha megteszek bizonyos dolgokat. Ha megtettem, amit kellett, akkor szerettek. Apja élete végül ráment erre az életmódra. Szép kombinációkat csalt ki, és adott át John Dillingernek, a legendás gangsternek. Az FBI valahogy rájött. Dillingernek sikerült megszöknie, de Jim apját bekasztlizták, és 25 évre ítélték. Amikor Jim felnőtt, próbált tisztességesen élni, még katolikus iskolába is járt. Végül mégis gangsterekkel kezdett dolgozni, mint az apja. Milliókat szerzett, mégis nyugtalan és elégedetlen volt. Minden csupa üresség volt, amit megpróbáltam betölteni. Az ember azt hinné, hogy a nagyvilági élet, a pénz, a siker betölti majd. Aztán találkozott Judyval. 1982-ben házasodtak össze. Judynak volt már 3 lánya a korábbi házasságából, így a felszínen boldog, családos ember lett. De a világi élete dübörgött. Felhívtak a baltimori irodámból, hogy az FBI ott razziázott. Jim ügyvédje elmagyarázta a helyzetet. Elmondta, hogy szervezett bűnözéssel fognak vádolni. Az nagyon komoly dolog, még a minimális büntetés is igen magas. Ráadásul elvesztem a teljes vagyonomat. Hát, így jártam, de nem akartam feladni. Vádalkut ígértek. Jim először visszautasította, de amikor rájött, hogy üzlettársa meg akarja ölni a bírót, tudta, hogy ideje kiszállni. Belement az alkuba. Bűnösnek vallotta magát, és így 3,5 évet kapott. Egyik éjjel elővette az egyetlen könyvet, amit a börtönben engedélyeztek, a Bibliát. Ott a pritchemen feküdve olvastam először életemben a Bibliát. És a szavak megelevenedtek, mint amikor felkapcsolják a lámpát. Abban a pillanatban, amikor azt olvastam, szabadulást hirdetek a foglyoknak. Rájöttem, hogy egész életemben fogoly voltam. Csak nem tudtam róla. Átöleltem a Bibliát, és sírtam. Azután azt hallottam, számomra legalábbis hallható volt, mint ahogy most beszélek. Azt hallottam, Jim, én vagyok az atyád, és odaadtam érted a fiamat. Csodálatos volt. Azt mondta, csak annyit kell tenned, hogy hozzám jössz. És én megtettem. Míg Jim börtönben volt, Judy is elkötelezte magát Krisztusnak. Járt az Isten tiszteletekre, és az egész gyülekezet imádkozni kezdett Jimért. 1983-ban engedték ki a börtönből. Az egész gyülekezet várt rám, készült, hogy csatlakozzam hozzájuk. Jim csatlakozott is, és még abban az évben megkeresztelkedett Judyval együtt. Jim 15 évig dolgozott az Olvasd ki a Bibliát misszióval. Ma üzleti tanácsadó, és reményt ad másoknak azzal, hogy megosztja kalandos történetét.
Mindannyian hiánylények vagyunk. És a bennünk lévő űr Istenért kiállt.